Halló, itt a Száguldó Rádió kívánságműsora, üdvözlök a műsorban, kivel beszélek? Szavasz valami, Maci vagyok a hegyről. Szia Maci, mit szeretnék kérni a kívánságműsorba? Szeretném kérni a Bonnie-től a Hopsta Zsigát, ha lehetséges. Sajnálatos módon nincs meg nekünk ez a szám, valami más számot esetleg? Hát ha megvolna Karlott Karcsi és a 100 tagú cigány népi zenekar előadásában a Ha meghalok, ne kérdezd meg, miért büdös a lábam című nóta. Sajnos ezt már többször lejátszottuk a nap folyamán, tehát ezt még egyszer nem tudjuk. Valami más kérés, tudnák esetleg ajánlani egy jó kis Republik számot? Az a bakancs, az a kopasz? Akkor szeretném kérni attól valamelyik számot. Jó, tehát akkor a kívánságműsorban most itt a Republiktól a Holdeső Napsugár című számot fogjuk játszani. Napsugár, ki lesz majd, aki rám talál, ki jön majd velem, a holdeső a napsugáron áll, velem ki jön tovább, túl közel a fájdalom, ha nem vagy itt, ha nem tudom, hogy rád vigyáz a szél, amerre jársz, mindig elkísér a szél. Vigyázz nagyon kedvesen, jó utat, félni most nem szabad, rád vigyázz a szél, amerre jársz, mindig elkísér a szél. Csak nevezz rám, és mindenre